Na hát, sziasztok! Már úgy volt, hogy elég régóta nem volt videó, úgyhogy végül is kigondoltam, hogy miért ne lehetne. Mert egy-két dolog azért van, na. Nem annyira sok, de most érkezett ismét, és eszembe jutott, hogy akkor miért ne csinálhatnék, ha már van. Kezdem a múltkori piacozás eredményével. Nem igazán lett olyan nagyon sok minden, tehát hogy mostanában, mivel a vírus ugye itt volt, meg még mindig itt is van, nem nagyon ment el, ezért nem igazán tudtunk kimenni piacolni, meg úgy sehova sem, és ez meglátszik azon is, hogy mi volt kapható. Az egyetlen dolog, ami ilyen érdekesség, az ez. Látjátok, ez egy kártya, már hogyha ide beleláttok, illetve van hozzá egy ilyen kábel is. És hogy mi ez a kártya, ezt meg is mutatom és mondom elég hamar. Ez, kérlek szépen, tisztes srácok, hölgyeim és uraim, ez egy DVD dekóder kártya. Ez abból az időből származik, amikor még nem voltak elég erősek a PC-k ahhoz, hogy DVD filmeket vagy MP2-es dolgokat lejátszanak. Manapság ez már természetes, mert kb. Minden videokártya és processzori egy csípőből kiköpi ezeket. És még annó ezek nem is olyan voltak elérhetők, meg elég drágák voltak, most már annyira nem, szerencsére. Ezt a darabot is csak azért vettem meg, mert igazából olyan csak gyakorlati haszna már nincsen, lévén DVD-ket se nagyon nézünk, MP2-eseket meg főleg, viszont látszik, hogy hasonlóképpen működhet, mint egy ilyen Voodoo 3D gyorsító. Hogy látjátok, hogy ott van a legalján, hogy VGA in, illetve VGA out, tehát hogy rá kell kötni a videokártyára, a gépnek a videokártyájára ezt a kártyát, és így hozzáadja mint képként, és itt van ez a kábel. Ha nem lett volna meg ez a kábel hozzá, ez egy ilyen VGA kábel, ott, ha nem lett volna hozzá, akkor nem biztos, hogy megveszem. Szóval igen, ez a VGA kártya, ez egy ilyen lejátszós dolog, majd lehet berakom egyszer egy Pentiumba, és megnézzük, hogy vele meg nélküle mit tud, majd ha lesz rá időm, ami nem túl sok van sajnos. Rengeteg minden beleszól az életbe, és azokkal is kell foglalkozni, kezdve majd hát végül is elmondhatom, majd mert jövőre lesz egy esküvőm, úgyhogy arra is kell, illetve nézegetni lakásokat, úgyhogy van ez az úgynevezett felnőtt élet, ami néha-néha bekúszik az ablakon, és ez pont ilyen sajnos. Úgyhogy igen. Illetve építettem egy SQL szerverecskét itthonra egy picikét. Ja, most jött meg a posta, volt délelőtt most egy ilyen angol órám. Nem azért, mert nem tudnék angolul, mert teljesen jó, csak a cég úgy van vele, hogy adja ezt, mint egy ilyen extrát, úgyhogy tulajdonképpen miért nem? Miért ne? És mi alatt jött az angol, hallottam egy ilyen kis kopogást, csengetést, kinyitottam, és megjött a postás, úgyhogy nem kell kimennem a postára. És megjött a kettőből az egyik. Ez a szép, sajnos manuál nincs hozzá, de ez az egészen szép Master System játék. Nem túlságosan jó, de maga a borító az nagyon szép. Meg maga a rajz is minden, ez egy, ahogy látható, egy Super Smash TV, ami sajnos nem olyan szuper. Én úgy játszottam vele Everdrive-on, hát igazából a Nintendo kiadás sokkal jobb. És itt látható, hogy hú, de szép képe van. Na, azért ez az iPhone 8, ez annyira nem rossz így kamerának. Tehát, hogy látható, hogy 92. Igen, Design by Probe. Sajnos pont a rosszabbik. Igen. Igen, Two Controller Action. Ja, hát. Arról majd bővebben. És hát ez a probléma, csak hogy nincs manuálja, de ezen felül ez egy egészen szép állapotban lévő kazetta, még itt az alja sincs igazából úgy megcsesződve, úgyhogy ez majd megy szépen a többi közé. A következő, én nagyon-nagyon ritkán szoktam komplett játékokat venni, de ez nem volt annyira rossz.
Global Defense nevű játék. Ez egy játékterm, mint a Smash TV körülbelül egyébként. Ez is egy játéktermi játéknak a portja, és mint látható, hogy elég szép. Még a grafikája sem rossz. Igen, Global Defender title. De jó, ez a bolygó, ez nagyon tetszik. Ez egy ilyen shoot'em up. Igen, ez egy shoot'em up körülbelül. De nem egy átlagos darab, úgyhogy igen, és egész kevés olyan Sega játékom van, amihez megvan a manuál, már mint Master System, Mega Drive-ból van egy-kettő, de ez azért nem pont olyan. És itt elmondja, hogy mit kell csinálni, hogy kell csinálni, kaptam egy e-mailt is. Hogy kell playing the game, offenzív, igen, két része van a játéknak, az offenzív és a defenzív rész. Kicsit olyan, mint egy missile command és egy shoot'em up. Sok minden van benne egyszerre, szóval elég jó. És összességében ezt egészen megérte. Jó kis fekete-fehér, vagy nem is, ez ilyen kék-fehér manuál, az összes Master System ilyen kék-fehér manuálban van. Sőt, hogy eleve ezeknek a Master System játékoknak ez az ilyen színe, meg minden. Elég, az a baj, elég csúnyák. De mondjuk ezek a borítók speciál nem, mert ezek már későbbi játékok és egészen színesek, de az a baj, hogy a korai Master System játékok azoknak nagyon-nagyon gagyi a dobozuk, és nagyon gagyi a borító. Gondolom, hogy nem segítette őket az, hogy eladják őket, de ez a kocka meg minden, ez a Jupiter, hogy mi ez a gázbolygó, ez kurva jól néz ki, úgyhogy lehet majd rajzolok valami hasonlót az én játékomban, és igen, van egy játék, amit csinálgatok néha-néha, úgyhogy, ja, nem is tudom, hát, hogy csak egy ilyen nagyon apró sneak peek, bocsánat, hogy monitort filmezek, mondjuk ez már LCD, úgyhogy hol van, mondjuk itt van egy emulátor. Így né. Igen, ez nekem van egy két dolog, amit ki fogok belőle szedni még, mert csak lehalkítom. Ja. Ja, nincs billentyűzet kötve erre a gépre. Hát, bummer. Nem túl szép. Ezeket majd át akarom rajzolni, mert tényleg elég nagyinak tűnik. De összességében nemileg nem kell sokat várni, és akkor lesz még high score, meg minden. Így. Oké. Tehát, hogy vannak ilyesmik is. Úgyhogy, ja. Na, köszönöm szépen, ennyi lett volna. Bocsánat, hogy ennyire sokáig nem jelentkeztem. Sajnos, mondom, az élet rengeteg minden területén közbeszólt, és legtöbbször kb. Csak aludni van időm. Vagy még arra se. Ezt a programozást is úgy csinálom körülbelül, hogy ha van egy-másfél órám kétszer-háromszor egy héten, akkor már nagyon boldog vagyok, hogy tudok vele haladni. Úgyhogy nagyon-nagyon lassan és régóta halad sajnos, de nem baj. Egyszer elkészül. Köszi szépen, hogy megnéztétek, ha végignéztétek, úgyhogy még egyszer köszi, sziasztok!